Sziasztok, kedves csoporttagok! Ismét folytatjuk a szokásos, most már mondhatom, hogy szokásos élünket. Most megint Tatainé Márti lesz a vendégem, de ahogy mondtam, szia Márti először is! Szia, sziasztok! Most nem terapeutaként lesz jelen, hanem egy teljesen más és egy új dimenziót nyit meg előttünk. Előttem legalábbis nagyon megnyitott, és nagyon érdekes a téma egyébként. Amennyi most belefér, belemegyünk, de próbálunk azért csak így érintőlegesen, hogy tényleg, ami kapcsolódik a fogyókúrához, ami tényleg azt gondolom, hogy nagyon fontos mindannyiunknak, mert ugye én is ugyanabban a cipőben vagyok, mint szerintem 99%-unk. Mindannyian. Igen, hát azért nem mindenki, de szinte mindenki, hogy örökké ez a fogyni szeretnék, de közben szeretnék jót tenni, és még bele szeretnék férni a ruhámba is. Most erre keresünk egy jó módszert, amit ugye Márti tanult, nem is egy gagyi képzésen, hanem egy tényleg egy profin, de majd mindjárt elmond mindent ő. Még annyit szeretnék elmondani, hogy a hangom nekem nem túl jó, két napja még hangom se volt, úgyhogy most megcseréltük az élőt, mert ezen a héten ruháztunk volna, és jövő héten lettünk volna Mártival beszélgetős élőn, de mivel annyira nem volt hangom, ez már ahhoz képest istenes, nem mertem bevállalni nektek a ruházást, amikor ugye 30 percen keresztül nagyon sokat kell beszélnem. Úgyhogy most kicsit kevesebbet fogok én, csak kérdezek, és Mártinak át is adom a szót, és jövő héten pedig akkor ruházunk, most már az új kollekcióból jövünk nektek azzal, és csak azért mondtam el ezt, hogy ne csodálkozzatok, hogyha reket vagyok, vagy néha köhécselek, elnézést mindenkitől, ennyire tudtam regenerálni a hangomat a hétvégén. De akkor át is adom a szót Mártinak, és amit szerintem mindenképpen mondjál el, hogy mi ez a képzés, amit elvégeztél. Hát ezt úgy nevezhetjük, hogy funkcionális táplálkozás, hogyha így nagyon röviden és tömören össze akarom foglalkozni, és több mint egy évvel ezelőtt végeztem el, és gyakorlatilag ez úgy kezdődött ez a képzés, hogy egészségügyi végzettségűek, illetve dolgozók részére volt meghirdetve, és így kerültem be ebbe a képzésbe, és hogy gyakorlatilag úgy így több mint egy éve azért így táplálkozok. Tehát ezt így mondhatom, másrészt pedig nyilván van egy ilyen saját tapasztalat. Gyakorlatilag mindig fontos volt azért az egészség, de hogy igazából számomra akkor lett fontos, hogy egészséges életmódot folytassak, amikor is megszületett az első gyermekem, tehát hogy a gyerekek nagyon meghatározóak voltak ebben, hogy fontos, hogy egészséges legyek, jól öregedjek meg szépen, és hogyha lehet, akkor úgy öregedjek meg, hogy ha lehet kiküszöbölni, akkor minél kevesebb betegséggel együtt. És hogy gyakorlatilag nekem ez a táplálkozás azért nagyon tetszik, mert hogy eredendően ugye az én szakmám ugye arról szól, hogy minden ember egyszeri, egyedi és megismételhetetlen, és hogy ez pontosan erről szól, hogy figyelembe kell venni az egyént is, tehát hogy teljesen egyénre szabottan kell beállítani ezt a táplálkozást. És akkor ez milyen volt ez a képzés? Mert azt mondtad, amikor már így készültünk az élőre, hogy csak egészségügyi végzettségűek mehettek rá, ugye, úgyhogy ez nem is egy ilyen kis... egészségügyi dolgozók. Egészségügyi dolgozók. És ő mondtam is, hogy nem is volt olyan könnyű számomra, igaz, hogy minden végzettségem egészségügyi karon történt, de hogy én nem úgy tanultam egészségügyet, mint aki effektíve mondjuk ápolónő, diplomás ápoló lesz, vagy orvos lesz, ugye én nem orvos vagyok, ugye mondhatom is, hogy ő terapeuta, vagy ugye professzionális segítő vagyok, és hogy másrészt pedig az úgy is csatlakozok a táplálkozáshoz, hogy 20 éve szenvedélybetegekkel foglalkozok, és hogy ugye van az addikciónak egy olyan típusú függőség, ami a viselkedés függőséghez kapcsolódik, amiben beletartozik a táplálkozás is. Ugye a különböző evészavarok ide is kapcsolódnak, és ugye ezért is nagyon érdekelt, hogy mit is lehet csinálni, vagy hogyan lehetne jobbá tenni így az embereknek az egészségét. Itt csak így megemlítem például a falás rohamokat, tehát hogy lehet, hogy ez sok mindenkinek ismerős, vagy amikor nem eszik, tehát hogy megvonja magától vagy nem eszik és fal. Vagy nem eszik és fal. És amivel nagyon sokszor szoktam találkozni, akár családon belül is, hogy amikor diétáról van szó, vagy egyáltalán az, hogy életmódváltás, akkor mindig azt szokott történni, hogy ne egyél. Tehát vonn meg a vacsorát, vonn meg ezt, vonn meg azt, vagy főleg, hogyha gyerekekről van szó, és akkor szoktam mondani, hogy a gyerekeknél amúgy sem erről van szó, mert hogy meg magunktól is mindenféle vitaminokat, ásványanyagokat megvonunk akkor, tehát hogy ezt így nem lehet. De hát ezzel még mindig találkozunk.
És akkor mondtad, hogy egyénre szabott. Na, ez mit jelent? Ezt mondd el. Az egyénre szabottság az azt jelenti, hogy figyelembe kell egyrészt venni a nemet is, hogy nőről vagy férfiről van-e szó, van-e valami egyedi érzékenység, lehet valami betegség is, lehet genetikai tényezők is meghatározóak lehet. Maga azt is meg kell nézni, hogy milyen a fizikai aktivitása, egész nap mondjuk külön munkát végez, vagy fizikai munkát végez, edzette egyáltalán, milyen az erőléte, tehát nagyon sok mindent figyelembe kell venni, illetve azt is meg kell nézni, hogy mi a cél, hogy egyáltalán fogyás a cél, vagy a súlynak a megtartása, vagy tehát talán esetleg van olyan, aki mondjuk hízni szeretne egy kicsit. Van olyan, amúgy tényleg. Tehát, hogy akár, vagy egyáltalán valami egészséget akar javítani, tehát különböző célok lehetnek. És azért is szimpatikus másrészt, és azért is volt egyrészt ugye nehéz, mert hogy egyrészt ugye figyelembe veszi a táplálkozástudományt, az orvostudományt, és a táplálkozástudományt is, úgyhogy abszolút komplexen kezeli. Tehát gyakorlatilag arról szól az egész történet, hogy ha valaki megkeres minket, akkor nyilván beszéltünk erről is, ugye kell legalább egy általános labor, és utána ugye megnézni, hogy hova lehet esetleg tovább küldeni az egyént. Ugye az nagyon fontos ugye a fogyásnál, hogyha van valamilyen gyulladás a szervezetben, és hogy ez sokszor úgy is előfordulhat ez a gyulladás, hogy nem is tud róla az illető, mert hogy akkor nehezen fog beindulni a fogyás. Tehát most ez lehet egy fog is, meg egy olyan kis triviális dolog, igen, nem? Igen, ami egyébként... igen, akár. Tehát, hogy bárhol lehet a szervezetben gyulladás, lehet, hogy nem különít olyan nagy tulajdonságot, és hogy először akkor mindenféleképpen ugye a gyulladás kell helyre rakni, tehát nem lehet kihagyni az orvostudományt, és ugye utána lehet arról beszélni, hogy egyáltalán mit és hogyan lehet tenni azért, igen, hogy ez elinduljon egyrészt. Na jó, én ide kitettem, nem véletlen, kristálycukrot, meg most éppen kókuszvirágcukor volt itt, de most ezt le is csekkoltattam Mártival, hogy ugye ez jó, ez a cukorhelyettesítő. És ő mondta, hogy persze, persze, na de ugye mindig a fogyókúrán ez van, hogy ne egyél cukrot, az egyik. Akkor mit tegyünk? Ezt mondd már. Mi a jó a mostani modern, legmodernebb nézet szerint? Mert itt aztán 600 féle cukorhelyettesítő van szerintem. De akkor rengeteg fajta édesítőszer van. Azt mondhatjuk, hogy talán ma a világon a legjobb a stevia, amit ugye nagyon-nagyon régóta használnak, ugye a Távol-Keleten vagy Dél-Amerikában, ugye gyógyászatban is használták, és gyakorlatilag nincsen mellékhatása. A másik ilyen édesítőszer, amit lehet, az pedig az inulin, ami egyrészt ugye probiotikum. Na, ezt nem is hallottam, amíg Márti nem mondta. Igen, és ugye gyakorlatilag segíti ugye a K-vitaminnak a felszívódását, és maga a bélrendszernek a mikrobiumot is ugye segíti, táplálja, és ugye ez nagyon fontos, ugye, hogy a bélrendszerből indul ki ugye az immunrendszerünk, tehát 80%-át tartalmaz, és ezért is ugye először rendbe kell rakni, hogyha valakinek ez nincs rendben. Másrészt pedig ugye az édesítőszereknél arra is vigyázni kell, kifejezetten írtam ugye az aszpartamot, hogy aki például migrénes típusú fejfájása van, annak abszolút kerülnie kell, mert hogy ez fokozza. Mennyi mindenben van aszpartam. Igen, tehát nem mindenkinek lehet ugyanazt használni, illetve ott van a másik része, hogy aki abszolút egészséges és mondjuk aktívan sportol, ő neki abszolút benne van például a szőlőcukor is. Tehát nem lehet összehasonlítani mondjuk egy olyan... Egy olimpiai sportolót mondjuk igen, velem, tehát, egy házi asszonya. Tehát, hogy figyelembe na, kell venni, igen, ennyi. Abszolút. Vagy ugye én futok, és ugye ez ugye futáson belül is, hogy egy maratonista teljesen másként persze van. Tehát, hogy azt is meg kell nézni, tényleg, hogyha egészséges, akár ugye a szőlőcukor is mehet, vagy akár a méz is. De nyilván, hogyha valakinek van valamilyen betegség, akkor ott van, amire le van tiltva, hogy azt nem lehet fogyasztani. Egyébként ezt az inulint most így a élünk előtt megnéztem a neten, mert engem ez annyira érdekelt, én ezt nem is hallottam. Tehát ez most így pénteken ültünk össze megbeszélni az élőt, és akkor mondta Márti ezt, mondom, az mi? Na, szóval rákerestem Google-ba, hogyha most valaki elkezd keresni, és egy kilósokat lehet kapni már olyan 3500 és 4000 forint között egyébként webáruházban. Nem néztem meg más, csak ugye, hogy szállítási költség, stb. De ilyen árral kell számolni, és akkor ezt úgy kell használni, mint a sima cukrot, ugyanolyan arányba? Igen. Na hát akkor... Illetve ugye azt néztem, megbeszéltük is, hogy most már vannak olyan termékek is,
akár ilyen, amit én most találtam, ugye a protein szelet, ami inulinnal van, mert ugye mindig megnézem, hogy most már ugye mivel Na van. Igen, ez a másik kérdésem, hogy a nasizni, aki ugye, mert vagyunk sokan, akik nassolunk, akkor mit tegyünk? De akkor van ez a protein szelet, ami inulinnal van. Elolvassuk el a hátoldalát. Abszolút, nem? Hogy mi van benne, meg van-e benne tartósítószer, milyen tartósítószer van, illetve amivel kárt nem okozunk, az nyilván az étcsokoládé. Nekem nagy kedvencem, hogy az a narancsos étcsokoládé. Nekem is tehát, az. Lehet, nyilván ugye mértékkel, tehát hogy ez az arany középút, hogy mértékkel, illetve én nekem azért még vannak olyan dolgok, tehát ilyen például akár az avokádó is, hogy isteni jó avokádó krémet lehet belőle kikeverni. Vagy sőt, én fagylaltot is meg én szoktam belőle csoki krémet csinálni igen, amúgy. Na, igen. Hát azért, oké. Akkor a cukrot tudjuk szerintem, az pipa. Akkor következő, miben süssünk, főzünk? Ugye vaj, margarin, vagy zsírok? Ez is ugye mindig jó, a margarint azt ugye már azt én is tudom, hogy azt így inkább hanyagoljuk. Na de akkor vaj vagy zsírok? És ha zsír, akkor milyen zsír? Hát ugye zsírok, és ugye azt mondják, hogy ugye a legbiztonságosabb ugye a telített zsírok, ilyen például ugye a kókuszsír. Nem azt most elraktam, azt akartam kitenni először, de mondom, inkább maradjunk akkor. A kókuszsír, ugyanilyen a marha és a disznózsír. Tehát, hogy az és a liba meg a kacsa? Az is jó. Na, tehát, hogy jó. Ezek ugye az egyszerített, telített zsírok, mint például az olívaolaj, de ugye ott is figyelni kell ugye az ételek elkészítésekor, hogy milyen hőfokon... Igen, mert az olívaolajat nem is lehet, ugye, csak nem? Igen. Kifejezetten van olyan, amit főzésre, és van olyan, amit ugye salátákra, tehát ezt jól meg kell nézni, hogy mire fogjuk használni, és nyilván ugye az összes többi pedig ugye káros anyagok keletkezhetnek benne ugye a hőhatásra, fényhatására, és ugye ezért nem egészségesek. Ugye pedig elindult az ugye, és nagyon sokan ugye lecserélték ugye annak idején ugye a disznózsírt, kacsazsírt, libazsírt, mert hogy tényleg volt egy ilyenkor az olaj, de hogy ugye, hogyha folyamatosan nézzük a kutatásokat, akkor azt azért, és utána olvasunk, akkor ezt így látjuk, hogy mik a legegészségesebbek, és a szervezetünknek mi az, ami a legjobb. Tehát, hogy gyakorlatilag ezek, illetve nyilván hát ugye a vaj, vagy ez a tiszta vaj, ez a G-vaj. Az a 82% fölötti? Akár, igen. Tehát azok a nagyobb minőségi vajak. Na, még azt meg lehet kapni. Illetve vannak olyan táplálkozás tanácsadók, szintén vannak nekik csoportjaik, és ők ott van olyan, aki kifejezetten elmondja, hogy hogyan lehet ilyen házi készítésű vajat készíteni. Na jó, tehát, van. Hogy akár de lehet kapni. Vagy házi készítésű mandulatejet, tehát hogy növényi tejeket, tehát hogy akár, hogyha így. Hát akinek van ideje, én inkább megveszem a cukormentes mandulatejet, mert azért van olyan, megegyük, hogy 82%-os vagy magasabb vaj. Ennyi a titok. Na a másik az, hogy ugye írtam a beharangozóba, amikor csináltam az eseményt, hogy három pasival élsz együtt, ugye a férjeddel is két nagyfiad van. És ugye nőként szerintem sokkal nehezebb, hogyha gyerekünk van, szerintem 100-szor nehezebb fogyókúrázni. Nekem két lányom van, egy fiam, de ugyanolyan nehéz. De amikor két fiú, meg még plusz a férj, akkor te ezt így hogy oldottad meg, vagy így mit változtattál, vagy hogy alakítottad át? Ők ezt hogy fogadták? Tehát, hogy így ez hogy volt nálad? Ebben is beszólások ilyen szinten, mert amit főzök, azt kell nekik tenni, meg amit készítek, azt fogyasztják, de meg tudja fúrni a férjem, meg a gyerekek is, meg gyakorlatilag azért az életmódváltást a legkönnyebben mindig a családtagok tudják ilyen csúnyán fogalmazva megfúrni. De hogy én így főzök egyébként otthon, itt a megfúrás például olyanra gondolok, hogy azért nyilván, hogyha elmennek valahova, akkor csokoládét esznek, vagy mondjuk a nagymama ugye ugyanúgy süti a régi típusú süteményeket, de hogy gyakorlatilag nekem ezzel nincsen is gondom, mert hogy például az édesanyám abszolút odafigyel, hogy milyen minőségű liszt, tehát hogy miből, milyen vajat használ, tehát hogy erre így nagyon. És ugye nálunk azért fontos ez, mert hogy nem, tehát nem vagyunk betegek, nincs betegségünk, ezt így le is kopogom, és hogy ne is legyen, és hogy gyakorlatilag próbálok erre odafigyelni. Amit változtattam, hogy mindenféleképpen bejött, az nekem az alaplé, amit nagyon tudatosan használok. Na az mi? Az alaplé az különböző ilyen cupákos csontokból szoktam főzni. Ja, úgy érted, hogy alaplé, oké. Ilyen 16, de hát ilyen 24 és 36 órán keresztül lassú tűzön szoktam főzni. Ez gyakorlatilag szinte minden hetente szoktam főzni, van, amikor le is szoktam fagyasztani. Egyrészt én ezt, mikor leszűröm, akkor szoktam inni is,
és hogy ez pont azért, mert hogy egyrészt immunerősítő hatása van, rengeteg ásványi anyag van benne, és hogy a bélrendszernek, a mikrobiomnak ugye nagyon-nagyon jót tesz. Másrészt pedig ugye ezzel öntöm fel a főzelékeket, a leveseket, és egyszerűen nagyon-nagyon finomak lesznek, tehát ez nem is gond, tehát hogy eszik. Tehát eszik nem a húsleves kockát adod, meg a zöldségleves kockát, hanem lefőzöl, és akkor mindent igen, ezzel. Igen, abszolút. Tehát igazi jó kocsonnyás szokott lenni. Másrészt kollagén. Pedig ennek van egy, igen, pontosan a kollagén tartalma, amelyet ugye ízületvédő, és ugye én azért is iszom, van, amikor reggelihez iszok, vagy vacsorához iszok egy pohár ilyen levet, ugye mivel futok, hogy az ízületeimre figyelni kell, és hogy gyakorlatilag ugye elindult egy kopásom, de mióta ezt így rendszeresen használom, nagyon minimálisan szoktam érezni. De tehát, hogy nekem ez így teljesen jó. De várjál, most ezt úgyis meg valaki meg fogja kérdezni. Hány kiló hús, csont, milyen adag, ezt azért így gyorsan mondanám. Én vegyesen szoktam készíteni, imádom egyébként a marha csontot, ez az igazi jó velős, meg cupákos. Marha disznó csontot, akár ezen szoktam nevetni, hogy nem tudtam sosem, hogy miért lehet csirkelábakat kapni, de hogy szoktam venni csirkelábat, és azt is ugye bele, mert hogy teli van kollagénnel. Ja, én ezt megeszem, azt a húslevesbe, azt én megeszem. Én szeretem a csirkelábat, tehát most így a kutyával is szoktunk így... Osztottuk. De hogy azért ahhoz nagyon nagy mennyiséget, úgy szét szoktam osztani, tehát megveszek nagy mennyiséget, és akkor így szétosztom. És akkor fokhagyma, hagyma, só, borsot felteszem, és akkor gyönyörűen fő, éjszaka van, amikor felébredek. De hány fokon? Lass, tehát egy ilyen úgy mondom, hogy hármason vagy négyesen, mert ugye főzőlapon van, és az egy idő után ugye leszokott állni, úgyhogy ezt újra szoktam indítani. De hogy ez így, pénteken fel szoktam készíteni. De hány óráig főzöd? Hát ilyen 24 szokott lenni, Jézus. Vagy valamikor több. Igen. Hát ezt ki fogom próbálni. Tehát, hogy így. Ez tök jó. Tehát, hogy úgy jön neki belőle azok a anyagok. De ha nem mondjuk csak egyféle húst teszek bele, és nem vegyesen, az is jó, nem? Az is jó. Vagy én van, amikor úgy szoktam felkészíteni, hogy nem csak a csontot, hanem beleteszem a zöldségeket is, és akkor egyrészt megvan a húsleves is. Aha. Tehát, hogy úgy is szoktam. És akkor ezt így mindennel főzeléket, mindent ezzel használok. Tehát, hogy ez az egyik ilyen nagyon-nagyon... Jó, alaplé. Mi a következő, amit változtattál? Ugye cukor helyett te pótolod. Igen, beszéltük, felírtam, hogy nehogy elfelejtsem, hogy ugye mit. Én felírtam ide ugye a rist és a főzőbanánt. Na, ezt hallgassátok, a rist, figyeljetek. Ezt pénteken megvilágosodtam, szó szerint. Hogy eszed a főt rist? Hidegen. Tehát visszahűtöm a rist, vagy akár a főzőbanánt. És ezt mondd már, hogy miért? Amiatt... hűtöm vissza, mert hogy ugye a főzés során egy ilyen zselatinos anyag keletkezik ugye a keményítőbe, és visszaütés során pedig ugye rezisztens keményítővé vál, ami egy olyan anyag képződik, amit jól emészhető, és hogy gyakorlatilag ugye ez a butirát, ami alakul, az véd minket a vastagbérák ellen. Viszont ha megmelegítjük, akkor ez elveszik benne? Nyilván vagy... meg nem mikróba kell melegíteni, tehát hogy ez nagyon fontos, hogy nem mikróba. Én minden mikrózok. Én nem, tehát hogy én most már sütőbe melegítem. Amúgy se szeretem így a mikrót, nyilván van mikrónk, de hogy minden olyan dolgot, amit lehet, vagy sütőbe melegítek, vagy meg sem melegítem. A másik ilyen nagy kedvencem pedig ugye a főzőbanán, ami abszolút ez is új volt. Be. Amikor csináltuk a képzést, ott mindig rendeltem, és akkor ugye én avokádóval készítem, pedig valamikor volt egy kubai munkatársam, aki annak idején, szerintem ez egy 20 évvel ezelőtt volt, és ma akkor érdekel, csak így akkor még nem lehetett kapni főzőbanánt itt Magyarországon, és akkor mondta, hogy hát ők ezt úgy használják, mint a krumplit itthon, és akkor én nagyon akartam kipróbálni, és akkor én gyakorlatilag így szoktam így kísérletezni, és meg nyilván így kalandozok így a neten is, hogy akkor mit lehet belőle készíteni. Hát ez tök jó. És ugye ezt is pénteken tudtam meg, hogy a főzőbanánt azt, mint a krumplit úgy készíted, és igen. Akkor húsokkal. Igen, meg akár ugye felszeretelem, és a kukukuszsíba kisütöm, avokádó, csinálok egy avokádókrémet, és azt én imádom, de nekem nagyon-nagyon bejön. Várjál, most ne szaladjunk. Mert ilyenkor úgyis azt fogja mindenki kérdezni, jó, de hol veszel főzőbanánt, ha mondjuk Szolnokon lakunk? Tehát nem Budapesten, meg nem valami még frekventáltabb megyeszékhelyen, vagy nagy Isten, egy
Kis településen. Na, akkor hol veszünk? Hát Szolnokon veszem. Jó. Két helyen, két bolt van, ahol lehet kapni. Az egyik itt a Szantai... Nem, reklám. Reklám, tehát egyrészt az Osonba szoktam venni, másrészt pedig az Interspárba. Tehát ott szokott lenni. És van is egy ilyen posztom... De gyümölcsöknél, vagy hol? Hát igen, igen, így az avokádon. Komolyan mondom, mert... be fogok menni holnap a boltba, és meg fogom nézni, én még nem láttam. Így, nem is kerestem. Készítettem ezzel kapcsolatban posztot is, hogy hogy kell megpucolni. Még azt nem úgy kell, mint a rendezben? Nem, mert hogy ennek teljesen más, tehát sokkal erősebb a kérgés, hogy végig kell húzni, szépen ki kell fejteni. Ezt majd a csoportokban majd nézze meg mindenki. Így. Amúgy mondd már el, mert ugye Mártinak van egy zárt csoportja, ahol a kaja recepteket megosztja, meg az, ezeket a praktikákat, amiket mondom, én se tudtam, 41 éves, mi a csoportod neve? Zárt Facebook. Egészségmegőrzés. Így egybeírva, egészségmegőrzés. Nagyon jókat tesz fel egyébként. Ma is reggel arra keltem, hogy a vitaminokat már fel is dobta, hogy mik a fontos vitaminok, és ez a következő kérdésem, hogy még akkor ezt megvárom, hogy változtattál valamit még? Vagy igen, én nem fogyasztok tejet. De totál? Totál nem. Kávéba se? Tejszint használok. Aha. Tehát, hogyha nagyon, akkor tejszint. És akkor tej helyett? Vagy tisztán iszod a kávét. Mert én sem vagyok teljes, megmondom őszintén, kókusztáj, csak a kávéba. Kókusztáj vagy tejszint használok, illetve növényi alapú tejszíneket használok. Az tehát az bármi, ami van, hogy azt használok. És ugye másrészt ugye a családban is van, aki glutén laktózérzékeny, és ugye arra is odafigyelni, de hogy ezen kívül ugye még arra is oda kell figyelni, hogy ilyen van, hogy ezt meg kell szokni, mert ugye nekünk nincs ilyen betegségünk, de hogy akkor nem csak le kell cserélni mindent, hanem még az evőeszközöket. Tehát ugye sokszor van olyan, beszéltem pont az egyik ismerősömmel, hogy a fakanától kezdve mindent lemert, hogy ha valaki nagyon érzékeny, akkor az simán behozhatja. Komolyan. Igen, igen, tehát hogy oda kell figyelni. Ugye a fakon alatt nem biztos, hogy úgy tudod elmosni. Persze. Tehát, hogy akár ez is. Más se gondoltam volna. Vagy ugye a kést is ugyanazzal nem lehet, tehát hogy ezekre így nagyon oda kell figyelni, mert hogy őket, így mondom, tacsra vágja őket, tehát rögtön ugye felerősödnek a tünetek. Tehát, hogy gyakorlatilag én tejet nem. És a lisztekkel? Vagy ott nincsen olyan, ilyen, azért ilyen meg fehér liszt? Kókuszvirág lisztet használok. Aha. Tehát, hogy azt használok, az van otthon, mást is nagyon... De soha nem sütsz fehér liszttel? Hát én most így ebbe próbálkozok, uh-huh. Tehát, hogy én nem igazán, tehát, hogy így készítem, tehát, hogyha az iskolában is most, amikor volt, hogy abszolút így készítettem, tehát mondtam, hogyha valaki érzékeny, akkor a miénkből simán lehet. Mert hogy így készítem, úgyhogy így gyakorlok, vagy van ugye a zöld banánliszt, ugye ezek árba is teljesen más, tehát így kiszoktam próbálni, vagy pedig ha gluténmentes, akkor még ott van ugye a rizsliszt, tehát hogy vagy abból szoktam én készíteni. De hát most én szereztem be azért szakácskönyvet is, ami erről szól, tehát hogy erre figyelek. Egyébként nyilván így a múlt héten a poszt is volt, hogy én is akár csináltam kovászt, és meg annyira megörültem, hogy végre van akkor valaki, aki csinál kovászt és kenyeret, akkor nem kell kovászt készítenem, hanem lehet. Na. Tehát, hogy nyilván aki egészséges, és nincs semmilyen problémája, az megengedheti magának, de nyilván ezekre oda kell figyelni, hogy mértékkel. Persze. Ja, hát én is napi egy kenyeretesek. Tehát, hogyha egészséges emberről beszélünk, de hogyha nem, akkor, tehát én nagyon sok ma is ugye posztoltam, tehát, hogy saláta, avokádó, sonka vagy sajtal, tehát, hogy egyébként ilyen minimális, és hogy én ezzel ilyen jól működök, tehát, hogy úgy vagyok, hogy nem éhezek, tehát nem vagyok éhes. Na, ezt én sem bírom, tehát az ilyen fehérje, poros diéta, az nem az én diétám, mert én nekem, én egyszer nem bírom, feltépem a hűtőt. És hogy változatos, tehát az nekem nagyon fontos, hogy változatos, akár a saját ízlésvilágom szerint is tudom alakítani, mert hogy tudom, hogy volt, és soha nem próbáltam ezt a 90 napos diétát, de hogy már a gondolattól rosszul voltam, hogy én egyáltalán egy nap alatt ne egyek meg valamit, mert mondom, annál jobban kívánom, mert hogy annál inkább, tehát hogy így, tudom, hogy másnak ez így sikerült, de hogy nekem ez így nem. Tehát így teljesen jó, hogy azért nagyon sok mindent lehet, és nyilván olyan dolgok, ami allergizálhat, azt nem, de hogyha pedig én ugye fogyasztok, akkor ezt így minimálisan, de ha lenne valami betegségem, akkor ezt így én abszolút tudnám tartani, és tarthatónak is,
is tartom. Tehát így a tej volt még, ami így abszolút kiment. És ugye a másik rész, ami ugye a képzésbe is beleszámított, az pedig ugye külön a vitaminok. Na ez az, amit ugye én belekérdeztem, csak ugye ezt akartam, hogy vitaminokat szedni kell. Hogy használom, amit külön tanultuk, ugye, hogy mit kell megnéznünk rajta, mitől számít valami jó minőségű vitaminnak, úgyhogy külön, van egy termék, amit kifejezetten használok, és azon kívül vannak még olyan termékek, amit használok, mert nem csak egyfajta terméket tanultam, tehát arról szólt, hogy tényleg, hogy milyen... Meg ugye, amit mondtál, mert Mártinnak ezt egyébként, ezt az egészségmegőrzéses témáját, ezt én először egy podcastbe hallottam, és ott mondtad, hogy nem mindegy, hogy mikor vesszük be a vitaminokat. Na, én ezt se tudtam például. Azt tudtam, hogy a kávénál nem veszem be nyilván, de hogy mikor mondtad, hogy ezt a vitamint, akkor, ezt, akkor... Na hát én ezeket így betömöm, és akkor jó van. Igen, tehát hogy nem mindegy, tehát hatékonyság szempontjából, és sokszor szokott, miért kell vitamint szedni. Egyrészt azért kell vitamint szedni, mert hogy ahogy fejlődik a világunk és a különböző finomítások során a termékek is, egyrészt nincs benne olyan minőségű vitamin és tápérték, másrészt pedig a különböző... most nem biztos, hogy eszembe fog jutni ez a szó, a nemesítéssel a gyümölcsökbe, és nem az a típusú vitaminok vannak, mint annak idején, hanem sokkal kevesebb, és inkább magas számban van ugye a fruktóz. Másrészt pedig, ha csak ilyet mondok, hogy például májat sem mindenki eszik, én imádom a májat, és hogy például a máj is egy olyan rész, hogy a táplálkozáson, és hogyha változatosan eszünk, akkor ezek bekerülnek. De hogyha valaki nem eszik hetente kétszer májat, akkor azt valahogy pótolni kell. Másrészt pedig akár ilyenek a tengeri herkentjük, vagy a halak, hogy nem mindenki szereti. Sokszor ugye az a gond a vitaminokkal, hogy nagyon halas ízűek, és akkor azért nem fogyasztják, de hogy gyakorlatilag ugye az omegát pedig azzal tudjuk bevinni. Tehát, hogy van, amikor meg kell segíteni. A másik ugye az alapkombó, amit itt is elmondtam, ugye, hogy az alap ugye a D-vitamin, ugye a legjobb formája, hogyha csepp formátumban van. Ez én egy terméket tudok, hogy ugye van a Vigantolt, tehát azt is mondtam, hogyha valaki Vigantolt, akkor Vigantolt. Ezt ugye reggel, a C-vitamint az ilyen 11 és dél körül érdemes bevenni, és van a magnézium, ami a legjobb, az pedig ugye nyilván, hogyha este történik, mert ugye az idegrendszer ugye úgy fejti ki leginkább a hatékonyságát. Meg te szedsz K-vitamint is, ugye? Igen, mert ugye a D-vitamin pedig azzal tudja a leghatékonyabban, ugye, ha úgy hasznosul. Tehát, hogy K-vitamin, C-vitamin, magnézium, amit én még a kollagént szoktam még egyébként, vagy valamikor egy kis cinkkel meg szoktam még potolni, és hogy én gyakorlatilag én nem igazán szoktam beteg lenni. Tehát, hogy én odafigyelek a táplálkozásra is, meg ugye, hogy tényleg, hogy mit eszek, meg mit fogyaszt, milyen vitaminokat szedek, és hogy nem, tehát most az én férjem is kicsit tüsszög, hát nem kaptam el, tehát meg remélem, hogy így nem is fogom elkapni. Tehát, hogy így jól vagyok, meg így tényleg ezt a covidos időszakot is én mindenki beteg volt, én meg így teljesen jól, tehát ha táppénzre kell menni, akkor a gyerek miatt kell táppénzre menni. Nyilván egy hasmenés hányást azt valószínűleg elkapnék, de nem tudom, lehet, hogy most nem kapnám el azt sem. Mindegy, vitaminok kellenek, ez biztos, mert tényleg nekem pénteken nem volt hangom, és anyukám elmondta hasonló kombókat, hogy kb. Négyszeresét szedjem be, mint amit szoktam, és este betömködtem, én este betömtem mindent, amit tudtam, és reggel már úgy keltem, hogy már tegnap már tök jó hangom volt, ahhoz képest, a nullához képest, hogy még pénteken még kb. Suttogva tudtam beszélni, úgyhogy tényleg kellenek a vitaminok. Jó, hát köszi Márti, hogy eljöttél, most csak itt tényleg érintettünk minden, de én azt gondolom, hogy le lehet fogyni kicsi változtatásokkal, szerintem, tehát nem kell sanyargatni magunkat, meg ez már szerintem ez egy tévhit, meg a divat diéta is, nekem már az se. Inkább ez, hogy tényleg, amit egyébként mondanak már egy csomó, hogy életmódot kell váltani. Abszolút. Ki kell cserélni ezt, meg ezt, igen. És akkor meg még ugye azt a pár dolgot, és akkor simán lehet a megszokott kajákat enni. Pont az jutott eszembe, hogy egyébként meg sokszor szokott ezen, hogy ez drága, és akkor nyilván, amikor valamit lecserélünk, akkor abba investálni kell pénzt, és akkor az tényleg nem olcsó. Tehát, hogyha csak arra gondolok be, amikor összeköltöztünk, és mindent be kellett venni, hogy az azért rengeteg pénzbe került, hogy fűszerektől kezdve minden. Tehát nyilván, amikor lecseréljük, akkor az pénzbe kerül, de utána csak pótolni kell, és az már nem olyan mértékű összeg. És hogy egyébként meg hosszú távon pedig a hatékonyság az bebizonyosodik, hogy ez így. Igen, meg én, amit még szoktam,
hogy megvan adva egy recept, mit tudom én, 100 g cukor, azt én egyből felezem. És ugye egészséges cukorpótlóval helyettesítem. Tehát én nem is teszem bele még a cukorpótlóból sem azt a mennyiséget. Én például nem szeretem az édes ízeket, tehát a nagyon gej édes ízeket. Én egyből felezem. Egyébként meg a gyerekek megeszik, tehát hogy ők tolnák az édeset, de valahogy nem, tehát hogy nem jön elő ilyen sütékbe. Úgyhogy én meg ezt mondom, hogy én egyből lefelezem. Elcsalom a cukormennyiséget. Jó van, köszi szépen mindenkinek, kiírjuk a élő alá Márti csoportjának a nevét. Érdemes belépni, és hogyha valakinek személyre szabott segítségre van szüksége, akkor forduljatok bizalommal Mártihoz, mert fog nektek segíteni. Először majd egy laborral, de ezt majd úgyis el fogja nektek mondani, vegyétek fel vele a kapcsolatot, majd betesszük azt is az élő alá. Köszönöm, hogy velem voltatok, jövő héten pedig remélem már tényleg jó lesz a hangom, és akkor öltözünk. Köszi! Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok.